dimenzió, ugye a magasság, szélesség, hosszúság. Mondjuk ez már kvantumfizika határait súrolja ez a témakör, na mindegy. Meg a relativitás elmélet is megváltozhat akkor, amennyiben ez igaz lenne. Na mindegy. Én elmondtam a mesterséges intelligenciának, hogy én megálmodtam többször a jövőmet, amit persze ő nem hitt el, kritikusként állt hozzá ez a dologhoz. És ugye egyébként a Semmelweis Egyetem, vagy ilyen komolyabb egyetemek. Take a chance, shorty, leave your mans for me. Can I trust you? Grab this cam, shorty, only fans for me. Buy a show of hands who won the fatal, throw them hand. Told me show up bands, play your card, don't show your hand. Necklace gave me shoulder cramps, pinky ring, you show advance. I just sent the telegram, grandma, you bought a man. Necklace gave me shoulder cramps, pinky ring, you show advance. Bracelet, rollie, both them dance, $500,000 on both them hands. Necklace gave me shoulder cramps, pinky ring, you show advance. I just sent the telegram, grandma, you bought a man. Necklace gave me shoulder cramps, pinky ring, you show advance. Bracelet, rollie, both them dance, $500,000 on verse 1. Call up Pluto, Metro, shoulda put me on the first one. Niggas swear they bitch the baddest, I just back the first one. Niggas and they feelings over women, what you heard of, son? I smashed before you birth, son. Flacco hit it first, son. Still don't trust you, it's always us, never them. Ilyen kutatásokat végeznek, hogyha én mondjuk jelentkeznék arra, hogy én azt állítanám, hogy meg tudom álmodni a jövőmet, és egy hónapra vizsgálnának engem, és valóságosan többször leírnám minden álmomat, és valamelyik megtörténne, vagy több is megtörténne, akkor már a kutatást el lehetne kezdeni. Hogyha jelentkeznék, hogy nekem ilyen képességem van, akkor ugye már itt a relativitás elmélete is megváltozna, hogyha erre bizonyíték.